Tömegek kísérték figyelemmel, ahogy a körmenet a magasba emelve vitte a Szent Keresztet a római Kolosseumban. A feszület Isten fiának szenvedését jelképezi, azt a közel másfél kilométeres utat, mely során a megváltó önmaga cipelte a feszületet saját kereszthalálának helyszínére. Nagypénteken a Messiás áldozatára emlékezünk, keresztre feszítésére, mellyel magára vállalta az emberiség bűneit. Akik egy vallás nevében hajtanak végre fundamentalista vagy terrorista cselekedeteket, Isten káromlást követnek el, fogalmazott a keresztutat követően Ferenc pápa. Az egyházfő szerint a terroristák csak arra használják Istent, hogy igazolják a példa nélküli erőszakot. A Szent Atya beszédében elítélte azokat a politikusokat, akik a konfliktusokat szítják, illetve a fegyverkereskedőket is, akik, mint fogalmazott, nővéreink és fivéreink ártatlan vérével táplálják a háborút, miközben gyerekeinknek véráztatta kenyeret adnak. Ferenc pápa úgy véli, hogy Jézust látjuk feltámadni meggyilkolt nővéreinkben és fivéreinkben, azokban, akik egy gyáva hallgatás közepette élve elégettek, elvágták a torkukat, és barbár pengék lefejeztek, hangsúlyozta a kereszténység vezetője. Felhívta a figyelmet azokra is, akik otthonuk elhagyására kényszerültek. A megváltó szenvedéseit látni olyan gyerekek, asszonyok és férfiak meggyötört és rémült arcán is, akik a háborúk és az erőszak elől menekülnek, de sokan közülük csak halált lelnek. A sok Poncius Pilátus pedig csak mossa a kezét, véli a Szent Atya. A menekültválságról szólva kiemelte, Európa reakciója közönös és érzéketlen. Emiatt a földközi és az égei tenger egy egyre zsúfoltabb temetővé változott, mondta az egyházfő, aki a határok lezárását is elítélte. A pápa a katolikus egyházon belüli gyermekmolesztálást is elítélte. Úgy véli, azok a papok, akik gyerekekkel vétkeznek, ártatlanokat fosztanak meg méltóságuktól.